Képzeld el, hogy az Egyesült Államok kormánya már az 1970-es években képes volt időutazásra. Egy férfi azt állítja, hogy a CIA egy titkos projekt keretében eljutatta őt a múltba és a jövőbe is. Ez a Project Pegasus története, és lehet, hogy közelebb van az igazsághoz, mint hinnéd. A Project Pegasus egy állítólagos, titkos amerikai kormányprogram volt az 1970-es években, célja az időutazás és teleportáció lehetőségeinek kutatása volt. A projekt a DARPA égisze alatt működött, és a résztvevők szerint kvantum alagúteffektusokat és téridő manipulációt használtak. A történet főszereplője Andrew D. Basiago, egy amerikai ügyvéd, aki azt állítja, hogy gyermekként részt vett a programban. Állítása szerint a CIA különleges képességű gyerekeket alkalmazott, mert jobban bírták a kvantumutazással járó fizikai és pszichés terhelést. Basiago szerint a CIA egy Nikola Tesla jegyzetein alapuló technológiát használt, amellyel térkapukat, úgynevezett kvantum alagutakat nyitottak. Állítása szerint 1972-ben visszaküldték őt az időben, méghozzá a Gettysburgi csatához, Abraham Lincoln híres beszédének idejére. Egy korabeli fényképen egy fiú áll a tömegben, akit Basiago saját magának tart. De ez még nem minden, azt is állítja, hogy találkozott jövőbeli énjével, sőt, még Barack Obamával is, évekkel azelőtt, hogy elnök lett volna. Szerinte az amerikai elit már előre tudta, ki lesz a jövő vezetője az időutazásnak köszönhetően. A tudományos közösség természetesen szkeptikus. Az időutazás, legalábbis ilyen formában, a jelenlegi fizika szerint lehetetlen. Basiago nem tudott konkrét, megdönthetetlen bizonyítékokat bemutatni, és sokan úgy vélik, hogy története csak egy jól kitalált sztori. Néhányan szerint pszichológiai vagy halucinációs eredetű élményekről lehet szó. A CIA és a DARPA hivatalosan sosem ismerte el a Projekt Pegasus létezését. De vajon miért? Talán valóban csak mese az egész, vagy valami sokkal nagyobb rejlik mögötte. Vajon létezhetett egy titkos program, amely képes volt az idő manipulálására? Tényleg előre látta a CIA a jövőt? Vagy ez csupán egy összeesküvés elmélet, egy ember fantáziájának szüleménye? Írd meg kommentben, te mit gondolsz? Hazugság vagy elhallgatott igazság?